Na, sziasztok, én Döveder vagyok, és ma eljött az a pillanat, amire én nagyon nem vártam. Azért néz félre, mert itt van itt vagyok át náluk, igen. YouTube csatorna nagyon nincsen még. Nekem van. Hát jó, neked van, nekem nincsen, lehet, hogy majd lesz. Annyi, hogy tulajdonképpen így szénszorozok, ennyi. Átjöttem hozzá játszani. És ezt faragtuk egész nap, mert ilyen szarok. Milyen egész nap, te hülye? Nem ezt az egyet. Hát nem ezt az egyet. Majdnem egész nap ezt. Ilyeneket faricsgáltunk, te én És na, tulajdonképpen semmi érdekes nincsen, csak gondolta, hogy legyen egy ilyen FNAF, na mindegy. Eljött a pillanat tényleg, amire nagyon nem vártam. Igen, eljött, de ez van. Most volt hozzá kedvem. Ja. Még iszok arra, hogy pár perc múlva össze fogom szarni magam. Igen, hát ez érdekes lesz. Lehet, hogy majd én is néhány szót elszólok, de nem biztos. Úgyhogy ennyi. Aztán hagyom is őt videózni, mert egyszer-kétszer úgy be fog szarni. Elárulok egy titkot, telefonom úgy beszart, még én is megijedtem. Neked majdnem megállt a szíved. Hát azt tudom, mert Marionett kapottam, hogy hívják? Marionett, igen. Na akkor, első éjszaka kezdődhet. Bajok lesznek, itten bajok lesznek. Az első éjszaka az nagyon egyszerű még. Sőt, az szinte unalmas. Hát körülbelül, ja. Ja, minek tartom a VASD-nek kezem? Itt nem lehet sétálgatni. Na, betöltenél még ma? Halló! Közben meg Skype-on itt van velem Csoki Man. Ja. Nem mutatkoztam még be neki. Jó. Udvariatlanság, de... Bocsi, hogy most nem fogom végighallgatni ezt a hívást, csak minek? Hát végül is. Te tudod. Balloon Boy, Mango, Chica, Bonnie, Freddy, Nem jó mozogjanak. Bonnie, Chica, Freddy. Nem most jöttünk. Mi? Nem most jöttünk. Nem. Milyen nap van ma? Vasárnap? Aha. Éjfél körül jön. What the fuck? Közben itt mögöttem hallhatjátok a Saints Row 4-es hangokat. Nem biztos. Néha. Hát attól függ. Amúgy kiderült, hogy ez egy 2D-s játék, csak megvan oldva, vagy 3D-snek tűnjön. Aztán hogy ezt így honnan tudod, mert az mondjuk nem esett le. Hát azért eléggé 2D-s. Hát ha... Igen. Úristen. Elégetek van. Írjátok meg kommentbe, hogy bemernétek menni ebbe a helyre. Igen. Ja, csak most a flashlight az így nem látszódik. Már csak hát. Mi értem? Mert nem, ne ijeszgessé, Patrik! Trolloló. Mindegy, köszönj a nézőknek már te is. Viszontlátás. Viszontlátásra. Hát az jó köszönöm. Na jó, én leszállok, azt hiszem, nem mindegy. Amúgy még Hol estek? nagyon unalmas. Esküszöm, unatkozok a Five Nights at Freddy's 2-n. Hát te ilyen különleges vagy, érted? Hát ha te nem lennék így kéne... Na most kezdve menni a Music Box-t. Jajjaj. Szóval most hárman vagyunk benne a videóba. Mármint Patrik csak hangként. Hát ugye, hát én benne voltam már. Ilyen alakítógat, mert videót nézek. Ja. Meg nem tudom hallani a befusásos hangját. Mit csinálsz, boss? Na jó van. Na jó, hallod? Kiderült, hogy rossz utcára mentem. Legyél arrébb. 2 óra.
Még tök jól van az egész. Csak annyit remélek, hogy ők nem indulnak el. Hol van az a papír izé, amit videókban láttam? Itt, ez el szokott néha tűnni. Miért nem nyitott ki? Mert akkor nem látszódna semmi. Hogy érted? Akkor fekete lenne az egész. Teljes képernyőt nem lehet fölvenni. Nem mély színben. Annak elég érdekes a szeme. Mély színben, de. Fekete, mint Páko. Fekete, mint... Meghalsz. Mész az anyádba, Bonnie! Takarodjál már! Nem mozog? Aha, már elindult. A kis segítnek ilyen. Hogy nem dögölne. Már kezdek ideges tenni. Nem á! Csika! Hallod, nincs izé... Na, jó, nem érdekel. Ne nézzed a kamerát, te szar! Te, nézd meg! Laci, Olyan. nézd! Na, jó van. Jaj, a music box. Valaki mozgott. És az Csika volt. Na, már közel van. Menjél már innen! Nem akarom! Na, Csika el fog kapni, úgy érzem, de nagyon. Lehet, hogy ez egy rövid rész lesz. Egy elkapásig megyek. A Music box. Csika még mindig ott figyel. Bonnie már arrébb jött. Freddy is elindult már. Nem tudni hol van. Freddyt én még sosem láttam. Anyádat! Megijesztő? Kikapott te? Csika. Na jó, Mert néztem, hogy már nincsen ott a izébe se, szellőzőbe se. na jó, most rájöttem. Se a szellőzőben nem volt sehol, és így. Uah! Na és itt van a 8. éjszaka néha. Mert így bebuggolt. What? Én most halucinálok, vagy itt tényleg megjelent az FNAF3-ból a izé? Az a nyúlszerűség. Megjelent, tényleg megjelent. Night van. Látszik. Mi? Most csak próbálom elérni azt, hogy itt Night 8 legyen. Fuck, nem bírtam ezt. Mondom, megint megjelent ott. A Five Nights at Freddy's 3-ból az a nyúlszerűség. Megint. Ezt vissza kell, hogy nézzem. De hova gondolod? Night 1 vagy ott a két? Itt. Megint. No, mindegy, szerintem ez a rész ennyi volt. Apádat törgőz, basz meg. Na, sziasztok! Bocsánat, mindegy csúnya beszélni. Lájkoljatok, kommenteljetek és iratkozzatok fel. Na most sziasztok! A csápat